videót csinálok. Még lassabbra? Nem kell. Más értelme lenne a munkáknak. A Dombosi Rakó életében egyébként ez a fajta funkcionizmus, vagy az elmélet alkotás az másban is megnyilvánul, tehát ő egyébként is mindig megcsinálta az elméleti alapját, akár a történetének, akár ennek a kiterjedéséről rövid idejére. Hát személy szerint nem vagyok olyan nagy szakmutató, én erre a témára álltam, hát azért ezt szeretném volna kiadni, a történetét, és az ebből Rakok alá valami zenét, és felrakom a YouTube-ra. viszont érdekesebb elnézést Hát én egész a másik oldalon. Teljesen átér végig. És föl tudtam menni, ahol látom.